Én vagyok Dóra. És én meg Csizi. Most itt fogunk boxolni. Kézzel. Get ready, fight! Hozzá francba. Menjél! Ja, most kinyírlak! Pofám verlek. Kinyírlak! Most szekkelek rá. Menekülés! Most kikatapultállak. Ez jó volt. Szerintem megyek aludni. Várj, hol van Csizi? Gondolom, meghalt. Mindegy, holnap megyek a temetésére. Na, addig alszok. Menjetek innen, idióta szörny. Na, most talán jó lesz. Na, végig. Ez volt az izom. Na, oké, ma reggel van. Megyek Csizi eltemetésére. Jaj, várj, merre is menjek Csizi eltemetésére? De azért viszek neki egy virágot kedvességből, ne legyek olyan mafla idióta. Ezzel majd megetetem őt. Egy tojás! Tojás! Ne! Tojás, menj innen! Na, megnézem, merre menjek. Kit kérjünk segítségül? Megvan a térképet! Én a térkép vagyok, nem tudom, hol vagyok. Én a térkép! Mondjátok, hogy térkép, és elmondom, merre kell mennetek. Térkép! Először át kell mennetek a nagy hídon, majd utána át kell mennetek a hajókon, és végül odaérkeztek Csizi sírjához. De először még meg kell védnetek magatokat Sniper-től. Meg át kell mennetek azon a falon. Na. Futok! Ott a hajó! Jupi, jupi, jupi! Hova tűnt a hajó? Hajó! Talán meghúzhatok a gombát. Nem engedi, hogy a gombával ússzak. Átértem. Most merre kell mennem? Bocsi, a másik oldalon van. Rosszul nézted a térkép. Ne, azért eldobom a gombát. Ne, mi történt? Ne, mentőcsónakot. Ja, ebben a faluban nem él senki. Mindegy. Utána át kell mennem a falon. Ez mi? Titkos járatot választom. Lehet, hogy rámomlik a szikla. Ez mi? De szépek! De király! Wow! Ez ping-pong, szép! Én
Sniper. Ne? Ne! A virágomat akarja! Ne! A rózsát. A rózsát. A rózsa. Most már sose találjátok meg. Melyik lehet a rózsám? A hologrammérő segít megkeresni nekem. Csak hívjátok a táskát. Hátizsák. Én a táska vagyok. Segítek a hülyeségeket odadobni neked. Én a táska. Mit kértek? Kapát, baltát, csákányt, ásót, kardot, vagy jeget? Melyik lenne a legjobb? Ez? Nehogy is, ez nem. Ez se lenne jó. Ez se. Akkor a jeget kapjátok. Sziasztok! Na ezzel most mit érek? Megnézem. Ezek lennének azok? Nem. Ez lenne az? Nem. Ezek nem azok. Ez nem. Akkor talán ezek sem lennének azok. Letoljom csizit. Betonra szólom jégkel ezt az izét. Egy hal. Az ott hal. Ugye kivadászom saját magam. Az ott egy hal. Ja, itt a rózsa! Terenden. Hol van a sír? Kinyilván. Cheesy beleít, beledobom. Beleít egy kicsi hús. Jön rózsa, azt már letettem. Minden. Nektek melyik rész tetszett a legjobban? Nekem azt tetszett a legjobban, amikor Csizzy meghalt. És nektek mi tetszett a legjobban? És nektek mi tetszett a legjobban? Ja, az nekem se tetszett. Csizzy, neked mi tetszett a legjobban? Az, amikor eltemettetek a sírba. Mi? Az, amikor eltemettetek a sírba. Most meggyilkollak. Engedj ki! Meghalsz. Most már sose jutsz ki onnan. Ne, könyörgöm, ne!